2017. december 9-én Agóstyáni Arborétumban az első A-odút helyezzük ki egy Tisza-fa csoportban előzetes bejárás alapján. Az új módszer most fogjuk először alkalmazni ennél a ma kihelyezendő 10 odunál. Jelenik meg először ez az úgynevezett hilti szalagos módszer. Valahol láttam, nem is odút felakasztva, hanem valami tartót, és úgy. Na, akkor vége. Mondjuk igen, találtam. András hozza az odút. Na. A 3-as számú odút akasztom fel Agostánban. Teljesen gyönyörűen van, így van. Széles fára, ami nem igényel alsó drót kötözést, szorítást. Akkor ezt elhúzom tőle, hogy ne marja a festéket. Az újabb, imáron a véglegesen 1-es számú odunak a hilti függesztését helyezem fel, amely egy óriási méretű hamis ciprus belső jól elrejtett felére fog kerülni. És akkor azt mondod, hogy az útkereszteződésnél ez ne egy pont legyen, hanem egy ív legyen. Egy izé legyen? Egy luknyi? Nem, egy ív legyen. Egy kis nem ezt képzeled? Hát mert ez nagy az átmérője most, amire föltesszük. Nem egy luknyi? Vagy akkor amelyiken az ág? Hát nézd meg az ág milyen vastag. Tehát... De várj, hát majd meg rosszat csináltunk. Miért csináltunk rosszat? Hát ezt a földről nem tudom felakasztani. Hát én mindjárt fölmászok, várjál. Na jó, de is, ha te nem jössz. Akkor hozok botot. Hozzam a botot? Ezt simán eléred. Ja.
Pont a határérték. Hát az meg miért nem tettünk nagyobb drótot? Jaj, Nem, jó ez így. ez meg... Teljesen tökéletes. Nézd Hát oda. jó. De Mondhatnám azt, hogy ennyire nem spórolunk. igen. Akkor spóroljunk, hát mondhattuk volna, hogy még egy 20 centivel hosszabb. Akkor így legyen ott a szélén, elején lógjon. Teljesen jó. Nem? Úgy szépen Így jó, fölfekszik, ahogy van. de be is nyomhatjuk egy ruddal valamit, ott a rúd a kezünkbe. És kész. Szerintem is. Hát én csak láttam, hogy nagyon az elején van. Hát Igen, igen. jó, hát csak nem indítja meg egy szélvár. Ez könnyű. Jó, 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 Nem 6 jó. kilós, mint a... Rendben van. Ez nem 6 kilós, mint a... A Moskáni arborétumban felakasztottuk a 7. odút. Sajnos a számozás az én hibámból, mert nem hoztam el a tollat, most nem történik meg, de az a madarakat remélem nem zavarja, és tömbbe lesz. Bubos és fenges színegével. Vége. Ez a 8-as számú odú egy andalúziai jegenyefenyő Abies pinzapo kis csoportban az Agostyáni falu felé eső végső részébe, örökzöldes részébe az arborétumban. Gyönyörű területeken járunk, az előző odú egy Abies concolor, Colorado fenyő kis csoportba került. És most haladunk visszafelé az utolsó kettővel, párhuzamosan az országúttal fogunk haladni az arborétum bejárata felé, terveink szerint. Vége! Megy. A hinti szalag rásavarozása folyik, Kampó nélkül egy kicsi fenyőcsonkra teszünk rá, ami igen kényelmes, lesz majd a mozgatás kezelés folyamán. Itt egyszerűbb, nem kell szebes csavart beletenni, arra a drótot hurokszerűen csavarni. Ezek a fenyő alsó száraz ágak igen kényelmesek fölhelyezés szempontjából. Vége! Az Agostyáni arborétum külső országúti főbejáratánál elhelyeztük az utolsó 10. számú odút, mely odúk mindegyik A-típusúak, tehát körülbelül 9,5x10-es alapterület és 21 magas belmérettel rendelkezik. Ez elsősorban búbos cinege, fenges cinege, kék cinege fészkelésére alkalmas. De a mi legnagyobb barátunk a búbos cinege. Viszontlátásra áprilisban. Vége! 2017. december 9-én szombaton az Agostyáni arborétumba befejeztük 10 darab odú telepítését.